Üdvözöllek! Én Fodor István vagyok, a Power EMB megálmodója és a Best EMB egyik kiemelt affiliate partnere. Engedd meg, hogy gratuláljak most neked, mert hogyha nézed ezt a videót most, akkor az azt jelenti, hogy felkeltettem az érdeklődésedet, és kíváncsi vagy a további információkra. Na de vágjunk is bele. Miről is van itt szó? A Best EMB online tudástárról és a mögé helyezett 3 lépcsős kifizetésű affiliate marketingről. De ne szaladjunk ennyire előre. Mi is az a Best EMB? A Best EMB az Magyarország első olyan online videós tudástára, ami magyar nyelven található meg, több témát foglal magába, és egy affiliate marketinggel van összekötve. De mit is találhatsz meg ezen a online tudástáron? A legegyszerűbb dolgoktól, mondhatnám úgy az alap dolgoktól, amik természetesen az online megjelenésekhez, online jelenléthez szükséges, mint például szociális médiában való elindulás, szociális médiában való kérdésekre való válaszkapás, és ezzel kapcsolatos dolgok, webböngészők használata, mint például a Microsoft Edge vagy a Google Chrome, de egy kicsit tovább haladva, irodai eszközök, mint például a Calendly, időpontfoglaló és rendszerező rendszer, vagy akár egy háttérkép eltávolító, vagy egy webcím rendszerező, mint a Linktree. Majd ezeken szintén egy kicsit tovább haladva megtalálhatsz mesterséges intelligenciát használó programoknak a bemutatását, hogy indulj el benne egészen a regisztrációtól, hogy hogyan használd, hogyan tudsz vele különböző dolgokat legyártani, vagy elkészíteni, majd videózással kapcsolatos témakör, mint például egy videóvágó program, a Canvának a bemutatása, hogyan készíts jó videót, hogyan állíts be a kamerádat, háttérfényeket és egyéb ilyen dolgok. A vége felé közeledve weboldalkészítés, amit szintén megtalálhatsz ezen a felületen, tehát ezek nem mind külön témakörök, hanem ezeket mind megtalálod a Best EMB online tudástárban, tehát weboldalkészítés egészen nulla ismerettel rendelkezve a domainnév, vagyis azaz a webcímnek a vásárlásától, hogyan rakj össze egy komplett, szuper profi weboldalt, és a végére hagytam, az pedig egy affiliate kurzus, ahol szintén a nulla tudással rendelkezel se probléma, mert hogyha végignézed az anyagokat, a videós anyagokat, akkor igenis el fogsz tudni indulni a Best EMB affiliate programjában, vagy akár más affiliate programban is. Jó, de miért is hozták létre a tulajdonosok? Hát ugye egy tulajdonos testvérpárról van itt szó, akik több éve már, sőt több évtizede az online marketing szakmában jeleskednek, és nagyon profit benne. Hát sajnos azt tapasztalták, amit én is tapasztaltam, és ezt igazából mondom ezt most kortól függetlenül neked, hogy az embereknek a jelenlegi online világhoz szükséges tudása egészen alacsony szinten van. Kivétel erősíti a szabályt, ha te nem ebbe a kategóriába tartozol, akkor természetesen neved magadra. De az, hogy az emberek a jelenlegi világban elinduljanak például a szociális médiában, akár pénzt keresenek az internet segítségével az online világban, vagy csak a magánéletükhöz lenne hozzá szükség, nem igazán rendelkeznek ezekkel a tudással. Ha meg rendelkeznek, akkor meg lehet, hogy olyan formából, vagy olyan forrásból sikerült ezt megszerezniük, ami nem biztos, hogy teljes, vagy nem biztos, hogy annyira könnyű volt, vagy nem biztos, hogy annyira érthető volt. Tudom, mondhatnád, hogy hát nagyon sok minden megtalálható az interneten. Igen, nagyon sok minden megtalálható az interneten. Idő, pénz, energia. Az a lényeg, hogy létrejött a Best EMB online tudástár, ami egy nagyon profi, nagyon összeszedett, folyamatosan fejlődő magyar videós tudástár. Természetesen, mint minden dolognak a mai világban, ennek is van egy piaci értéke, amiből ugye ne áruljunk zsákba macskát, az emberek szeretnének pénzt keresni, a tulajdonosok is szeretnének valamilyen szinten pénzt keresni. De mondjuk nem mindegy, hogy rövid idő alatt gyorsan, sok pénzt, vagy hosszú idő alatt szeretnének ebből úgymond anyagi bevételhez jutni ők, mint tulajdonosok. És pontosan itt a második variáció lép életbe. Miért mondom ezt így? Azért, mert mivel pénzügyes világban élünk, ezért van az oldalnak is egy értéke. De azt szerették volna a tulajdonosok, hogy mindenki számára elérhető legyen ez az oldal, és pontosan ezért egy előfizetéses rendszert adtak mögé. Az előfizetéses rendszernek a havi értéke ez 9995 forint. Én úgy gondolom, hogy ez az összeg nem hogy külföldön élő magyaroknak, de szerintem Magyarországon élő magyaroknak is kifizethető,
hogyha valaki egy kicsit üzletiesen gondolkodik, de hogyha te a fejlődés véget vagy itt az oldalon, akkor igazából a 10.000 forint akkor sem egy ökörára. De menjünk is tovább. Ugye természetesen, ha valaminek értéke van, azt valamilyen szinten értékesíteni is kell, valamilyen szinten meg kell jeleníteni az emberek felé. És itt a döntés az affiliate marketingre kerül. Na csak most két gondolatban, attól függetlenül, hogy tisztában vagy az affiliate marketinggel, vagy nem. Mi a lényege? Az affiliate marketing magyarul mondva egy ajánlói rendszer. Te egy adott cégnek a termékét a cég által kapott egyedi ajánlói linkeden keresztül promótálod, ez lehet offline, ami nagyon kevés százalék, inkább online működik ez a történet, és hogyha valaki a te linkeden keresztül rámegy a cégnek az oldalára, megvásárolja a terméket, akkor te ezután kapsz egy úgynevezett affiliate bónuszt, úgymond bevételed lesz belőle. Ez nagyon jó, nagyon sokan csinálják az egész világon, tehát nem csak Magyarországon, hanem az egész világon. Lehet is vele pénzt keresni, természetesen időt és energiát szintén bele kell fektetni, mint minden egyes üzletbe. De azért vegyük ketté az affiliate marketinget, mert ugye vannak digitális és vannak fizikális termékek. A digitális termékek közé tartozik a Best TNB online tudástár is, de először nézzük a fizikális terméket. Fizikális termék alatt értem én azt, mint kézzelfogható dolgok, cipő, ruha, ékszerek, kiegészítők, táplálékkiegészítők és egyéb ilyen dolgok. Ezeket ugye, hogyha értékesíted, valaki megveszi a te linkeden keresztül, kapsz érte egy jutalékot, megkapod a cégtől, és igazából ezzel így be is van fejezve a történet. Miért? Azért, mert hogy ugyanazon ember után, ugyanazon vásárló után te újból jutalékot kapjál a következő hónapban, ahhoz neked egy új értékesítést kell létrehoznod, elérned. Mi a különbség? Ja, és még annyit hadd tegyek hozzá, hát hogy olyan 1 és 20% között vannak átlagosan a fizikális termékek között levő affiliate jutalékok. Átmegyünk a digitális termékekre. A digitális termékeknél már mondjuk azt, hogy inkább olyan 1 és 30% között van, 25-30% között van átlagosan az affiliate jutalékok száma. Miért ajánlom én ezt jobban, mint a fizikális terméket? Egészen azért, mert a digitális termékek mögött 99%-ban van egy előfizetés. Egy havi előfizetés. Mit jelent ez számodra, mint affiliate partner? Egészen pontosan ez azt jelenti, hogyha te egyszer úgymond értékesítel, tehát van egy sikeres ajánlásod, valaki rajtad keresztül fizet elő a cégnek erre a szolgáltatására, akkor te kapsz abban a hónapban egy aktív jutalékot, és következő hónaptól mindaddig, amíg az előfizetés fizetve van az előfizető részéről, addig te minden hónapban megkapod ugyanúgy az affiliate jutalékodat, tehát magyarán van egy passzív bevételed. De miben különbözünk mi, mint az összes többi affiliate program? Hát először is nálunk 3 mélységből, 3 generációból tudsz affiliate jutalékhoz hozzájutni, ami összességében 60%, ami nagyon magas a piacon. És ez úgy néz ki, hogy a te direkt ajánlásod után te 40%-os affiliate jutalékra vagy jogosult, és kapsz meg, és hogyha ez még 2 mélységben, még 2 generációban lefele, ez tovább megy ez az értékesítés, természetesen nem a te részedről, hanem az alattad levő előfizetők részéről, akkor a második és a harmadik generációból is, tehát úgymond mélységből kapsz még 10% affiliate jutalékot. Ez brutálisan jó. Affiliate marketing programokban általában csak és kizárólag a direkt értékesítésed után kapsz affiliate jutalékot, tehát ha valaki tovább dolgozik, 99%-ban mélységi bónuszod már nincsen, vagy mélységi affiliate jutalékod. Tehát ez az egyik egyedülálló dolog ebben a történetben, és a másik pedig az, hogy normál esetben ugye pénzügyi dolgokkal nagyon jól lehet embereket motiválni, hogy különböző extra juttatásokkal, de ez affiliate programokban nem nagyon található meg. És pontosan ezért döntöttek úgy a tulajdonosok, hogy beleraknak egy motivációs rendszert is, ami úgy néz ki, hogy ha te alattad levő előfizetői struktúrába összegyűlik, vagy megvan a 100 előfizető, akkor te kapsz egy extra 100 000 forintos extra bónuszt az affiliate jutalékaidon felül. Tehát a következő lépcsőfok, hogyha megvan az 1000 előfizető, 1000 előfizetőnek te kapsz egy extra 1 millió forintot, és a harmadik és negyedik lépcsőfokot azt igazából nem nagyon szoktam kirészletezni, legyen ez egy hosszabb távú motiváció mindenki részére, vagy hogyha becsatlakozol a programba és elindulsz ezzel, akkor mindenféleképpen kirészletezhetjük, de a lényeg az, hogy több milliós értékű extra bónuszra, juttatásra tudsz, egyszerű juttatásra tudsz
szert tenni. Ezen kívül, ha van egy minimális saját egyedi teljesítményed, direkt vonalva, tehát a te saját értékesítésed után, akkor részese lehetsz egy olyannak, hogy akár extra ajándék előfizetőkhöz tudsz hozzájutni, a cég saját hirdetéséből érkező előfizetők közül. Jó? De igazából legyen ez is egy olyan dolog, amiben én nem akarnak téged sem elijeszteni, se nagyon úgymond reményeket kelteni benned. Ehhez természetesen dolgozni kell, nem 50 meg 100 előfizetőt kell hoznod direktbe. Kell, ez rossz szó volt, mert nem kell semmit csinálnod, azt kell csinálnod, amit te akarsz. Neked kell tudnod, hogy mit szeretnél ezzel az üzlettel elérni, vagy hogy mit vagy hajlandó megtenni azért, hogy elérd az álmaidat és a céljaidat. Jó, ez az üzlet ugyanúgy örökölhető, tehát nem veszik el, hogyha veled valami történik. Ezen kívül 2 zseniális dolgot tudok még neked mondani. Lehet, hogy már te akkor látod ezt a videót, amikor már elindult, de a cég be fog vezetni egy automatizációt a rendszerbe, ami annyit jelent majd, hogy te részt vehetsz egy olyan belső programban, amiben úgymond egy automata értékesítésből származó előfizetőkből tudsz részesülni. Természetesen ennek vannak részletei, ez maradjon már akár egy személyes beszélgetésnek a témája, vagy annak a témája, hogyha te elindulsz ebben a rendszerben, és ebben az affiliate programban. Jó, és ezen kívül az óriási nagy dolog még, amit szintén lehet, hogy már akkor látod, amikor már ez él, de melyik az az üzlet az, tedd a kezedet a szívedre, ahol neked nem kell vállalkozást csinálnod, hogy hozzájuss a pénzedhez, hozzájuss az affiliate jutalékaidhoz. Nem nagyon tudok ilyet. Viszont ez a cég megcsinálta azt, hogy neked nem kötelező vállalkozást indítanod, nem kell egyéni vállalkozóigazolványt kiváltanod, mert magánszemélyként is ki tudod venni a jutalékaidat. Jó? Úgyhogy mindezeket tarts szemed előtt, ezeket az információkat. Remélem érthető volt, amit ebben a kis videóban összeraktam neked, mint információ ezzel a lehetőséggel kapcsolatban. És hogyha nincsenek kérdéseid, és szeretnél ebbe belevágni, akkor egyetlen egy dolgod van, a videó alatt megtalálható 3 lehetőség közül az elsőre rákattintva meg tudod csinálni a regisztrációt, el tudod indítani az előfizetésedet, és el tud kezdődni a közös utad a BestCMB-vel, vagy akár velem. És amennyiben ezeket megtetted, utána keresed bármikor bizalommal, mert én fogok tudni válaszolni a kérdéseidre. Amennyiben még nem egészen tiszták ezek a dolgok számodra, vagy vannak kérdéseid, akkor a videó alatt levő 3 lehetőség közül válaszd a középsőt. Ott vagy egy időpontot fogsz tudni foglalni magadnak egy személyes konzultációra, vagy pedig a Messengeren tudsz nekem írni üzenetet, ahol el tudod küldeni a kérdéseire. Természetesen ezt a lehetőséget akkor is használhatod, hogyha már elindultál a programban, regisztráltál, elindítottad az előfizetésedet, te szeretnél velem kapcsolatot létesíteni, szeretnél velem beszélni, vagy szeretnél segítséget kérni. Ha a 2 közül egyik sem passzol a számodra, mert úgy érzed, hogy ez nem neked való ez a lehetőség, azért mégis kíváncsi vagy, hogy haladnak a dolgok, milyen aktualitások vannak ebben az üzletben, akkor a videó alatt levő 3. lehetőségnél megtalálod a Facebook csoportomat, a Facebook oldalamat, ahol nyugodtan kérd a felvételt, vagy nyugodtan kövess be az oldalt, és nyomon fogod tudni követni ezt a lehetőséget, hogy milyen aktualitások vannak, hova jutok éppen én el, vagy egyéb dolgok. Jó? Köszönöm a figyelmedet, és köszönöm azt, hogyha a videó végéig maradtál, és végignézted ezt a rövid kis tájékoztatót. Azt kívánom neked, hogy hozd meg számodra a megfelelő döntést. Ha kérdésed van, ne habozz, mert kérdések és információk hiányában nem biztos, hogy optimális döntést fogod tudni meghozni magadnak. És remélhetőleg találkozunk a BestCMB kötelékében.